de én csak így tolom, Gyöngyi jobban kijött. Nem, vagy kis Mikával. És akkor mi van? Sziasztok, itt vagyunk Gyöngyikével, és tököt fogunk faragni. Ja, bocsánat, azt el kell mondanom, mielőtt belekezdünk, hogy értékeljétek, hogy kinek jobb a vámpíros szerkója. Dávidnak, de én nem vettem fel a teljes szerkót. Hát így jártál. Jó, majd amikor ez tiszta tök löcs lesz, majd akkor ki fog hogy járni, akkor tojás. No, tököt fogunk faragni. Az előző videóban pont ezzel a késsel vágtam igazán durván el az ujjamat, úgyhogy most szeretnék jóval óvatosabb lenni. Kezdjük az easy móddal. Nekem megvan, hogy mit fogok egyébként kifaragni, igen? És remélem, hogy sikerül. Ilyen jó vagy? Igen. Én nekem ilyen szeme lesz most. Nem is látják. Nem látják, de attól én még már rajzolom. Aj, nem tudom. Kétségbe estem. Nekem megvan, hogy mit fogok egyébként kifaragni. Hát ezt lehet, hogy gyakorolni kellett volna. Mit, a tökfaragást? Igen, mert én egy speckót szeretnék. Én kész vagyok most már a rajzolásra. Ennyi volt? Hát most mit bonyolítsam? A férfias egyszerűséggel megoldom. Nézzétek meg, itt a plan. Ez lesz itt a terv. Ezt kell megvalósítani, aztán meglátjuk, hogy hogy lesz. Akkor én jövök. Jó, de neked például még nagyobb is. Na, várjatok. Hogy is volt? Először a fejét kell kihántolni, ugye? Igen. Na hát akkor feltűröm én az ingójamat, meg leveszem a denevér jelmezemet. Óvatosan légy szíves, mert nem fogsz lemenni itt videós talál. Mit csinálsz? Vágom a fejét. De miért nem így vágod le? Hogy? Így? Hát, ne, így. Így? De úgy nem jó. Ez nem fog így menni, Gyöngyi. Nem szólok bele. Én is így gondoltam. Ha én megvágom magam, az csak is saját magam miatt. Csak engem ne vágj meg, köszönöm. Szeretek tököt faragni, bakker! Nincs is jobb dolog annál. Én még azóta rajzolom, csak mondom. Mert olyan... Ez a kanál, ez itt nagyon fog idegesíteni, hogy itt zizeg folyton folyvást. Ez nagyon jó kis lagymatak tök, ez már belül szét van rovadva. Mint a lelke egyes embereknek. De mélyeket mondasz. Na, én is meg vagyok, megmutatom. Te folgájzolsz, hogy csinálsz? Én ezt szeretném kifaragni. Hát meglátjuk, hogy most sikerül. Mert hogy nagyon nehéz lesz. Hát jó, hát akkor vele is vettem, csak vág. Tudom, hogy felejtettem el. Kést hozni? Snitzert. Gyöngyi, gyere, most szedem a bubóját. A snitzerem. Aj, te szegény leányzó. Anélkül nem fog menni. Aj, tök fiakó. Gyerekek, ezt hogyha lehet, ne így csináljátok, mint Zsidav pácsi. Megvan! Itt a bele neki! Milyen szép! Ezt így leteltem? Úgyis nem fogod tűzíteni. Hát, köszönöm. Ez nagyon... Félrehúzódok, jó? Kösz! Nem, ez nem szívesen. Jó. Szívesen. Néztünk egyébként én ilyen több faragó készletet. Én nem néztem. Azért mondom, hogy én néztem. Ja, de az Osonban láttam én is. De nem, ez ilyen ócska műanyagból volt. Hát mondom, azért a tök annál erősebb. Szerintem. Azok a tökök, azok nagyon tökösek ám. Nézzétek meg, ennek ilyen tök vaskos, tökös belseje van. Miért sír? Amúgy tényleg, az miért sír? Nézzétek, sír a tök. Én is sírok, utálok tökbe nyúlkálni. Olyan gusztustalan egy dolog. Én nem nyúlkálok. A snitzer mindenek felett. Nézd meg, csak nem ott volt, ahova tette a férfi ember. Gyöngyi, nem bírom, nagyon gusztus talán. Nem változtál sokat. Nem, még mindig nem bírom, olyan, mint hogy belsőségek között nyúlkálnék. És ezt, az emberek ezt tök lelki nyugalommal megcsinálják, hogyha tök magot. Amúgy nem csinálunk ezután tök magot ebben? Múltkor is ugyanezt mondtad. És csináltunk? Nem. Jó étvágyat magának. Tudod, mire emlékeztet ez a belsőség, amilyen gusztustalan? Na. Mi volt az, amit etettél velem? Hajdina! Srácok, ettetek már valaha életetekbe hajdinát? Ne. Na, annál gusztustalanabb dolog nincs a föld kerekén. Olyan, mintha egy ilyen igazi vérbeli filmes börtönkoszt lenne. Ilyen pacs. Jaj. Hányás a hajdina. Nem is annyira rossz. Én például tökre rossz. Szeretem hagymával. Igen, de mert elhitették veled, hogy milyen egészséges. Nagyon nehezen megy, de elvileg az egyik szemet kivágtam. De te így csinálod, nem belezed ki? Gyönyörűt fogok alkotni. Az enyém ronda lesz, de legalább büszke. Jaj. De amúgy versenyzünk, nem tudom, tudod-e? Nem.
Igen. Így könnyen nézd. Meg kell szoknod. Na mi van Thanos? Ezzel verlek arcon, nem? Most csak a boxkesztyűm van. Én leszek a tökös boxoló. Jézusom. Jézusom. Bocsánat, nagyon gusztustalan. Na nézzétek, én tök jól haladok. Megcsináltam. Wow, a szemét. Te szemét. Na idén Halloweenkor hányan fogtok Jeffrey Dahmernek öltözni? Jaj, ez nagyon morbid. Igen. Vagy ki Amerikában fog... nagyon sokan. Ki de... fog? Ki fog a Stranger Things-ből a izének öltözni a... Hogy hívták? Hogy hívják, hogy gyorsan akartam mondani. Az a szukátó volt. Hív egy szám! Ne! Ne hívjon! Jó napot kívánok a Medien kötélvékutató megbízásából. Alkalmas időben hívtam. Na, hát nagyon szükségük van. Szükségük van rám. Jaj. És? Na majd amikor te nekiállsz, jó mondjuk a te tököd kisebb. Az én tököm kisebb. Nehogy már neked álljon feljebb a tököd. Olyan jó lenne így megsimogatni ilyen kézzel a hajadat, így jó. Nem, mostam hajat. Na és mosatnám még egyszer. Nem akarod mondani, de annyira nagyon ügyes vagy, hogy ja. Ihacsú hajat. Nehogy megvágjam magam, mert... Meg engem se. Na! Nem tervezne. Hát én is folytatom a saját magam megvágását. Úgy volt még egy, de az nem tudom, hova lett. Snicer. Na majd mikor a gyereked mondja, hogy majd ő akar. Nem, mert ezt kihagyjuk. De anya, már mindenki ünnepi a... Ez olyan, mint az Addams Family-nek a zenéje. Tü-dü-dü-dü. Amúgy lehet, hogy innen vették. Nem. Tü-dü-dü-dü. Jack the Skellington! Te mikor faragtad ki az első töködet? Az első tökömet? Hát... Mm-hmm. 14 éves lehettem, egyedül voltam otthon. Magányosan. Ja, gondoltam, akkor kicsit elszórakozok. Aztán lett, ami lesz. Gyöngyi, nagyon jól meg leszek ezzel a kis tökkel. Azt hiszem, belevágtam az ujjat. Azt hiszem, hogy akkor elvágrak. Elnáspángollak. Kösz, sokkal megyek vele. Na ezt ne utánozzátok le, jó? Csak szülő társaságába. Na jó, megmutatom, nézzétek, én így állok, és szerintem ez zseniálisan király. Zseniálisan király! Vágogatom amúgy, ez egész jól lehet ezt a tököt így vágni, vagy nem tudom, tavaly óta kicsit jobban hozzászoktunk a tök faragáshoz, vagy nem tudom, de most hát úgy érzem jobban, hogy lekopogjuk. A rengeteg tapasztalat. Úgy hallgatnék zenét. Igen. De hát... Majd a videóban lesz zene. Igen, ti hallgatjátok a zenét. Ti hallgatjátok, nektek jó? Hozzá ez áll nélkül, mit térek én? Nem tudom, de jó lenne, hogyha már érnél valamit nélkül is. Szíben, síben. Á! Jól vagyok. Vagy nem? Nem, jól vagyok. Mi? Jó. Te hülye vagy! Mi történt? Nézem. Mi? Nézem. Nézem. Meg van minden ujjam. Öt van. Úristen. Mit csinálsz? Hülye vagy, bakker? Amúgy én nagyon szeretem a Halloween-t. Én is. Csak én kijelentem, hogy amúgy én nagyon szeretem, szerintem tök jó. A keltákhoz. A keltákhoz kötődik, és régen nem Halloween volt a neve, hanem... Halloween. Jól tudom, Samhain. Nézzétek! Kész is vagy? Hát most mit, szörtymöggél. És én meddig leszek még itt? Nem tudom, de ez már csak rajta. Cuki lett. Mármint cuki? Hát ez életem legjobb töke lett amúgy, már csak a kovatjára. Emlékszel a tavalyira, mekkora hatalmas tök volt? Nézzétek már meg! Na lehet szavazni. A jó életben, ahogy megvágj. A jó életben, hát ez tök jól néz ki. Annyira idegesít. Miért nem lehet a muslincákat muslincának hívni? Miért muslicának? Értem, hogy így ez a neve. Muslincának mondja köbö. De hát úgy hangzik jól és értelmesen, hogy muslinca, nem muslica. Tutit! Tuti, én is kérek, te jár. Nem, te most vágod. Szerintem ezt inkább a nagy késsel kéne. Azzal fogom. Csak egy nagyjából köt. Nem is szúrod át a fejlőn. De átszúrom, hát ez egy kicsi tök. Az milyen szép formás kis tök amúgy. Igen. Ügyes vagy, ha adok neked egy tehát. Köszönöm szépen! Itt van! Megvan! Na cuplika, gyere! Mesélj nekünk, cuplák! Mit csinálsz? Na cuplika, jó. Mit szólsz?
Melyik tök legyen, ez jól néz ki? Megsimatolja. De édes! De édes! Tetszik neked ez a tök? Óvatosan, mert én itt még illes eszközzel dolgozom. Új, de nagyon szeretetre méltó! Megállás nélkül ne kérdezzétek, hogy miért, de pizsoma van. Ez a szürke, kezes lábas pizsoma, és Gyöngyi nem akarja őt átöltöztetni. És nem találjuk rajta a cipzárt. Pedig valahol itt kell lennie. De nem találjuk. Úgyhogy Cuplikán végig pizsoma van. Az a baj, hogy kivenni, ne, tehát hogy ennek szokott lenni egy hátulja, nem? Finom epres meggyes, amúgy meggyes. Jó. Te is beleraktad? Én is beleraktam. Wow, mutasd már. Wow! Kicsit így egybevilágít. Várjál, fordítsad el erre, please. Aha, így egy kicsit jobb. Nem nagyon látszik, hogy ez Fall Guys-os, de legalább az enyém nagyon jól néz ki. Aj. Wow, ez is nagyon jól néz ki amúgy. Szerintem ez marha jól igen, néz így, ki. Igen, így rendes szemmel megnézve sokkal jobb, mint kamerán keresztül. Mindegy, kamerán keresztül az enyém jobb, élőben pedig szintén az enyém. Ezek penész darabokat? Ezek itt ez? Te neked miért füstölög így a tököd amúgy? Mert égel amúgy, szóval... Igen, ilyen égettük szaga lett. Na jó, gyorsan zárjuk ezt a videót, sziasztok! Vigyázzatok magatokra!